Na hát sziasztok srácok, én Bence vagyok. Én Levi. És én pedig Roland. És Ez Ez itt pedig a BRB csapat. Na, és a Silly játékkal fogunk játszani. Kezdjük is el. Na ha jöttük, gyertek, várjál, mert most inaktív a Szili. Gyertek. Inak, Találtam itt egy fenne lépcsőt, várjál, gyere. Annak nem valami Julia adta nem, várjál. Generátort kell Na visszakapcsolni. a generátor, gyertek fel a lépcsőn. Itt, ni. De nem, arra van a generátort jelzi. Tudom, de gyertek fel, itt van egy ilyen szoba. Ja, Tudom, te ezzel nagyon jól tudsz játszani. Azt, amit... Mi a... Hát ez mi ez? Várjál. kapcsolom már egyiket. Hoppa. Jó kérdés, te ezt honnan tudod, hogy ez létezik? Megtaláltam, mert erre mentem egyszer. Na, gyertek már vissza. Elkezdődött a játék, gyertek. Várjál, ezt most már megkeressük. De ott a backrooms. Ott a Silly. Erdőben, ahol semmi nincs. Ja, hogy föld alatti. Nem, ez egy... hogy hívják? Áruház. Értem. Pláza. Plázotizák vagyunk. Gyere fel, azt menjünk ki az erdőbe. Hávos éppen nálunk. Én inkább játszom. Isten, Juliet! Szia! Julia. Nem fog eltűnni most. Mert az olyankor eltűnik. Mindjárt hirtelen meg fog indulni. Nem baj, én minden fentről foglak titeket nézni, ahogy Ezt mondtam. elkap titeket. És ott be lehet szivatni Juliettet. Hogy jön le. Szerintem meghaltál. Aha, nem tudom, hogy haltam meg átment. Rajtam így Átment rajtad. What? Nehéz. Hát az úgy így. Köszönöm. Na, gyere már, gyere. Lapot. De hogy megyek le? Megfújja a lábát, lehúzza. Ja! Áú. Lelöki a lépcsőd. Ja! Ugorj le, gyerünk. Áú. Ha nincs HP sem. Na jó. Ojjaj. Hol van ez a Juliet, vagy hogy hívják? Viszontlátásra megy ebbe a liftbe. Ó, ott. És jön felém. Az úgy rossz, hogy jó? Gyere, körözzünk vele! Szia, Juliet! Bele szivat. Itt nagyon jól bele szivat. Igen. Ilyenkor Itt van a liftnél, itt van a liftnél. Aha. Sziasztok! Sziasztok! Itt vagyok bent a liftbe. Jó, neked nyisd már ki a liftajtót. Nyisd már ki a liftajtót. Át fog rajtam gurulni, Juliet. Nyisd ki. Tessék. Jó, vajad. Jó, igen, abba. Túl dagadtak vagyunk, így hárman. Van benne valami. Menjünk le az egyes szintre, várjál. Nem menj le, ott szarab. Jó. Ó. Jó, menjünk És itt akarunk rejtőzni? Nem. Tényleg leszakad. Kiszpannoltam a liftből. Sziasztok! Hajrá. Jó, fenn vagyok a lift tetején. Na. Hallod, Roland, gyere, itt be lehet. Ne. Nyitom, nem akarok felmenni. Már késő. De maradj fenn, menj be a lift. Roland, összenyomta, Hol? Mi? Menj már fel oda. Vagyok a lift tetején. Hát ez milyen jó úvóhely. Jó, hát amúgy. Ott itt maradsz. Itt maradsz. Nem jössz be. Nem áll. Szia. Nem De. jössz be. Szerintem meghaltam. Mibe haltál meg? Leestem. Hát hullád, majd menjünk le. Leestem, konkrétan, Nem tudjuk eltopogni. konkrétan leestem 3 méterről, és meghaltam. Menj, gyertek, Juliettel játszunk. Az miért állt meg most? Aj, jön a Juliet! Nem akart rajtam átgázolni, szerintem tudja a Cressa. Megtanultok Cresszel? De megtanulta a Meg Cresset, igen. engem üldöztük. Ott Jó. Szia, Juliet. miért A seggén voltak ilyen masnik a seggén.
Fentről, itt tényleg. Ott vannak ilyen mosnik a seggem. Mind már ki. Sétáljunk már. Olyan szép a idő itt a plázába. Ó, majd Legyen cigány. el egy sétál. Fentről observálni azt, ahogy... Megnyomta az ablakot, haló, hát ez... Fentről observálni azt, ahogy egy bábú követ titeket, és Gyere el már akarja, el! és el akarja venni az Jó, egyetlen jó. dolgot, amit nem jó dolog, hogyha elvesződletek. Mit? Hogy Tőlem is el akarja venni. Hát az élet. Gyertek fel az erdőbe. Ne menjünk már ki az erdő, az olyan unalmas, nincs ott semmi az égvilágon. Hát, de Juliettet beakaszt. Csak látod, de nem, oda nem költ téged. Megcsípeli a fenekemet a Juliet. Én tehát vagy olyan jó búvó, hát kirabolom azt. Engedj be! Engedj be! Ez be van zárva. Raboltam a kasszát. Vajár. De nem nyomkodnád, akkor be is tudnálak engem. Szevasztok! Beakadt a lé! Ne! Beakadt. Beragadt, jó, bevagoltattuk, ez van, ennyi. PC. Jó, ellokom a... Anyádat! Kibagoltam! Gyere! Halló? Ouch! Ez fight! Fájt, ez nagyon fájt, au! Ez nekem is fájt, kifagytam a picsába. Ott Na, nem, várjál, ezt meg... Juliet! Hello! Hogy vagy? Te mit fogtál meg? Megmozdult! De mit fogtál meg előbb? Ja, Juliet! Mizu van! De te mit Juliet! fogtál meg? De te Juliet, visszaszívtam, szeretlek. De hogy szeret? Öld meg! Áu! Ne! Elvette az életem. De az milyen rossz már? Átgázol rajtad egy bábú. Gázol rajtad! Taktikus perec. Ez Emészület. a tatabányai járat, hallod? Ez a De nem tatabány. egy bábúra van kressz Tatabányai egyáltalán? járat. Bábúra van kressz? Szóval mit kap, ha átgázol rajtad egy bábú? Bábú. Body countot. Ja. A csávó az túlélt ez a dino. Dino, bombardino, krokodilo. Gyertek már vissza, megjavult a üveg. Milyen szar már, hogy akkor javult meg a üveg, amikor mondagadt. Fradi, Igen. Fradi, Újpest. Roland, gyere! Roland, itt vagyok! Gyere! PC. Gyere a trip! Majd egy nyitom! De ne nyomkodjátok már! Jó, gyere! Kinyissam teljesen? Vajon? Ne nyisd ki, hülye vagy. Gyertek már, backroomsba Vigyázz, benne vagyunk. Majd Ez van a back... ki. Árbaz. Gyertek már, benne vagyunk a backroomsba. Az baj, hogy most nem tudom leszedni. Ott maradt. Gyertek már, hallod? De nem tudom leszedni, haló! Szóval nyitva lesz. Gyertek nem a baj. backrooms. Ide. Gyertek! Ide, menjünk. Menjünk fel az erdőbe. Ne tudjuk csak, ne Menjünk. menjünk már fel. Most nincs semmi De menjünk már fel, hát senki se látta még. Nem, de én már láttam, de semmi értelme nincs. Vannak utak és láthatatlan fal. Ennyiből áll. Keresünk valami jó. Menjünk merre? Erre? Mm. Hol vagyunk mi? Hol vagytok? Várjatok már meg. Nézd már. Így vagy. Postás. Ajtókat bezárjuk. Mit vagyunk valamilyen, nem tudom mi ez. Ott És itt vagyok. Várjál. Hallod, ez normális ajtós legalább.
Ó, gyertek, már itt van társaságunk is. Be is zárom. Bejönni. Mit lehet nála venni? Ott Baxér lehet ilyen. Ilyen látó... Ezek Robux? Nem, csak egy dolgot Silly Bux. Silly Bucks. Miért, hogy megfogtam? Na mindegy, amúgy. Epic Ball. Ott egy Juliet. Hallod? Tudsz... Nincs fall damage-et. Nincs gravity. Nem a kockálnom. Mindjárt jövök. Leállítottam nálam a videót, mindjárt jövök. Látom, hol a Julian. Radarral. Julian aktív. Nem már. Aktív még mindig. Hallod, gyertek már! Nézzétek! De ne, aktív, még mindig aktív. Ó, gyertek! Ez egy Hol pánik vagy? szoba! Itt a pánik szoba, itt nem lehet Pánik? betölni. Micsoda? Gyertek! Tényleg pánik szoba. Itt nem lehet kinyitni, le lehet ülni. Ez a pánik szoba, itt be is zárjuk Egy az Isten, ajtót. itt van a Juliet Isten. Van radarom, megnézem hol tart. Jó, nézd. Most éppen mondom Tigus mennyire keresztül messze. át. Hát éppen járőrzik, és 394 studra van tőlünk. Az úgy jó. Amúgy, hogyha már van egy telefonunk, nincsen kedvünk felhívni a rendőrséget, vagy valami? Amúgy van benne valami. Lehet, hogy nem működik, de hogy nem merül le. A telefon nem Erdő. merül le. Menjünk fel az erdőbe. Ne, de semmi értelme nincs. Fel is tudsz lejönni utána. Jó, igaz. Mi értelme van a láthatatlan falas erdőnek? Jó. Tudjátok mit? Ha azt akarják a nézők, akkor majd kommentbe írják le, és második részbe felmegyünk. Jó. Jó, Amúgy a telefonon legyen. ráírva, Írjatok kommentet akkor. És lájkoljatok, és iratkozzatok fel. Jó. És akkor második részbe fel fogunk menni. Mindig ki van itt. Jó, itt. Zárva! Nem fogsz bejönni. Ne öklődj is van neki. Még jó messze van tőlünk a Julian is. És amúgy ez vak, nem tudja kinyitni. Nem tudja kinyitni az ajtót, vagy mi? Diszkreció volt a vak emberekkel szembe. Mi? Amúgy meg igen, kintről nem lehet szerintem kinyitni, csak De ki bentről. lehet nyitni, mi? De ki lehet nyitni. Itt mi nincs... titkos ajtó, gyertek már! Hol? Hát Titkos ez ajtó. arról. Ez egy még nagyobb pánik szoba. Ez ilyen... Látjátok milyen igaz? Ez egy óriásmentes dolgozószoba. Itt óriásmentesen kell dolgozni. És ezeket hogy lehet kinyitni, ezeket az ajtókat? Sehogy ez amúgy a Voidba vezet, tehát Hát az a lényeg, hogy ott vannak a generátorok, és vissza tudnánk kapcsolni. Jó. Ez a biztonságos pánik szoba, biztos, hogy nem jön be. Itt meg egy olyan pánik szoba, ahol bejöhet, de... ez a festményes pánik Menjünk szoba. még felfedezni a backroom. Ez a jobb pánik szoba. Halljátok, itt De van majd jegyez. valami. Gyertek be. Mi a... Itt az exit. Merre jön? De ez a exit, ez a hogy hívják? Gyertek, Maxáni. gyertek. Ez a itt lehet visszakapcsolni a dolgokat. Kapcsoljuk már vissza az áramot. Erre. Kiír basz, hogy ez... De jó ég! Srácok, itt azbestos van. Mi? Azbestos. És az mi? Az egy... Ez egy gáz, ha jól tudom. Mi rákot okoz meg tüdő betegségeket. Azt se tudjuk, hogy te hol vagy. Mögöttetek.
Gyertek, itt van egy Zárjuk, várj, minden biztonságosan megy. Zárjuk be itt is a kaput. Wallhack. Kapu. Wallhackes vagy? Szégyed el. Mhm. Na Az. gyertek! Látok, megy a 15 perces videó vége. Na, 16 perce megyünk. Legyen? Köszönjük most már. Most Ó. már legyen. Bence, Ezt a gyere. vége. Vagy zárjuk már be az ajtót, hogy jól nézzen ki. Vagy gyertek ide. Bent. Itt. Várja. Fint, jó, kamerát így el. Álljunk be. Egyenesen nézzünk előre. Jó, várja, akkor álljunk be úgy, ahogy a videó elején voltunk. Én voltam kocék. Így. Hmm. Na, köszönjük a figyelmet, srácok. Ez egy kicsit rövid videó volt. Igen, hát rövid volt, de Nem. majd lesznek Így hosszabb. kezdésnek. Ja, lesznek hosszabb videók. És több videó is. Meg más játékkal, nem csak Roblox-szal. Na, Köszönjük a Úgyhogy- figyelmet. köszönjük a Én figyelmet. Levi voltam. Én Bence voltam. Én Roland voltam. És mi voltunk? PRB csapat. Újra. Jó vicc. Haha. És mi voltunk a... Sziasztok!